Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Pár hónapja kezdtem el ismerkedni a kovásszal. Úgy gondoltam, hogy a kedvenc keltésztás süteményeimet elkészítem kovászos változatban is. Most ez a brutál finom kakaós csiga készült belőle. Elképesztően puha, egyszerűen nem lehet abba hagyni. Ha lájkolod a videót, vagy megjegyzést írsz hozzá, esetleg feliratkozol, mindegyikkel nagy örömet okozol. Először összeállítottam a szükséges kovász mennyiséget. 50 g kovászt, egy evőkanál mézet, 50 g meleg vizet, 50 g réteslisztet és 50 g BL80-as kenyérlisztet alaposan összekevertem. Az edény oldalán megjelöltem egy gumival, hogy lássam a növekedését, és meleg helyre tettem 7-8 órára. Az a lényeg, hogy a kovász a duplájára nőjön. Hogy ehhez mennyi idő kell, függ a környezet hőmérsékletétől. 250 g meleg tejet, 70 g cukrot, 50 g étolajat, egy egész tojást és egy tojássárgáját összekevertem. Majd hozzáadtam a szépen megduplázódott kovászt. Aztán beleszitáltam 400 g BL55-ös búzalisztet és 100 g BL80-as kenyérlisztet. A szitálás során oxigén kerül a liszt szemcséi közé, ennek köszönhetően a belőle gyúrt tészták levegősebbek lesznek. Utána az egészet alaposan összegyúrtam. Amikor a tészta összeállt, akkor adtam hozzá egy teáskanál sót, és jól beledagasztottam. Egy műanyag dobozt vékonyan megolajoztam, és beletettem a tésztát. Én ebben szoktam keleszteni. Míg az élesztős tészták esetében a kelesztési idő általában 1 óra, a kovásznak ettől sokkal több idő kell. 5-6, de akár 7-8 óra is lehet, attól függően, hogy hány fokos hőmérséklet veszik körül. A kelesztés első 2 órájában 3-szor hajtogattam a tésztát, egyszerű sziromhajtást alkalmazok, vagyis a tészta széleit behajtogatom középre. Ezt 30-40 percenként ismétlem meg. Ennek főleg kenyereknél van jelentősége, de ha időm engedi, akkor minden kovászos tésztánál elvégzem. Ezzel erősödik a tészta sikérváza. A kelesztési idő végére a tészta térfogata a duplája lett. Ezt mindenképpen meg kell várni, különben nem lesz megfelelő állaga a kész tésztának. Lisztezett felületre tettem, és kinyújtottam 40x50 cm-es téglalap alakúra. A felületét vékonyan lekentem olajjal,
és megszórtam 4 evőkanál porcukor és 2 evőkanál kakaópor keverékével. Ilyenkor jönne az, hogy feltekerem és feldarabolom, de én most megfordítottam a sorrendet, előbb csíkokra vágtam a tésztát, és utána tekertem fel egyenként. Így sokkal szebb lett a külalakja, mivel nem nyomódnak be a vágás miatt a szélei. A csigákat sütőpapíros tepsire helyeztem, és letakarva 1,5-2 óráig kelesztettem még. Mielőtt betettem volna őket sülni, a tetejüket lekentem tejjel. Utána előmelegített sütőben 180 fokon 20-25 percig sütöttem. Amikor kivettem a sütőből, ismét lekentem tejjel, és ezzel el is készült. Aki szereti, porcukorral szórja meg a tetejét. Remélem neked is tetszik, és kedvet kaptál az elkészítéséhez. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!